Sziasztok! A veterános világban elég sok szó esik arról, hogy esetleg régi, vagy legalábbis klasszikus autókat meg lehet menteni a 21. század második felének, ha villanyra alakítjuk őket. Hiszen egyre több olyan város van, ahol nem lehet már akármekkora károsanyag kibocsátással behajtani, a benzin is egyre drágább, viszont ezeket a szép, régi és stílusos autókat tök lenne tovább használni. Ma megnézzük, milyen a villanymini. Gergő, kezdjük ezzel az autóval, mert hogyha jól értelmezem azt, amit elmondtál nekem előzetesen, tulajdonképpen ez az a célszint, amit meg kéne tudnia ugorni villannyal is egy mininek. Ezen az autón semmi nem díszből van. Ez nem a parkolóparádéra készült, amit nagyon szeretünk, okay, de nem bemutatóra készült, ez nem cruisolni készült a Balaton mellett. Ez egy versenyautó, ez egy FIA homológ Historic Rally versenyautó, ez harcra készült. Ezen minden valamilyen célt szolgál. Oké. Melyik évhez tartozik ez? Ugye a minivel elég sokáig versenyeztek. Ez 1970-es homológ lap alapján készült. És ez 1.3-as vagy 1 literes? Ez literes motornak készült, mert a mini az adottságait tekintve a literes kategóriába ütőképesebb, mint az 1.4-es kategóriába. Értelek. És mi győzni akartunk. Világos, ez azért készült. Világos. Nem részt venni. És mit hoztatok ki ebből az 1 literes motorból? Mert azt látom, hogy rajta van a szép nagy karbi, ami ismerős az én saját autómról, ami ugye 1.3-as. Körülbelül milyen teljesítményt tud ez? Fog minket egy csomó szabály, tehát lehetett volna többet is, de ugye a homológ lap alapján készült, és mi ezt komolyan vettük. Tehát tényleg nincsenek benne csalós alkatrészek, 93 lóerőt tud egyébként az autó. 1 literből. Igen, 1 literből. Na de várjál, tehát ez egy rendes A-szériás Austin motor, ami egy ilyen kevés helyen csapályozott főtengelyes, nyomorudas, egyszerű valami, egy darab karbival, 93 lóerő? Jól érzed, igen. Tehát 3 helyen csapályozott főtengellyel, körülbelül valahol itt a vége. 8,5 ezret forog egyébként a... Mennyit? 8,5 ezret, 7200-nál van a teljesítmény maximum. Bocsánat. De 8,5 ezer, oda tettük a pirosat. Mit kell átalakítani egy OHV vasblokkos motoron ahhoz, hogy elforogjon 8000-ig? Mert azért ezek nem arról híresek, hogy fordulatszámszeretők. Hát mit nem? Tehát a szelepfedelet. Tehát akkor a szelepfedél az megmaradt. Többé-kevésbé, bár kivezettük rajta a kartergászt. Jó, rendben. A legnagyobb ellenségünk az a vibráció, bármilyen furcsa is. Úgyhogy grammolsz mindent. Ami mozog a motorba, az grammolsz. Amíg harmóniában vannak a mozgó alkatrészek, tehát egymás után kioltják egymás rezgéseit, addig jó. Okay. Ha nem tökéletesen azonosak a tömegek, akkor elkezdenek eltérni egymáshoz képest, és ez egy hullámot hoz létre, és tör bármit. Szóval grammolsz mindent. Grammolod a dugattyút, grammolod a hajtókart, kisfej, nagyfej. Okay. Grammolod a nyilván vezérműt, vagy főtengelyt, de ugye a főtengelyt magába is kigrammolod, akkor kigrammolod a szítárcsával, kigrammolod a kuplunggal, a kuplung szerkezettel végiggrammolgatod, és azt kéred tőlük, hogy hát nyilván 10 000-es fordulatra grammoljanak. Mindent grammolsz. Ez az alapja, és akkor ha már megvan a fordulatot, tehát hogyha egyébként meg szeleprugók, meg van egy-két varázslat, amit most így elmondhatnék, de akkor ugye le kell... Nem kell ennyire mélyebben belemenni, igen. Tehát tudom, hogy ezek az összenyitások, meg a szelepek, hogy mozognak, hol kezd el úszni, vannak itt még problémák. Igen, meg hogy éljék túl a szeleprugók, szeleptányérok, mi egymás. Szóval mindennel foglalkozol. És akkor, hogyha már tud forogni a motorod, mert hogy ugye a teljesítményed azért az fordulatból jön, egy kis motornál mindenképpen. Világos? Akkor szóval meg kell adni a légcserét, tehát akkor kell egy olyan szívósorrá, kell egy akkora karbi, be kell jusson a levegő. Méretezni kell, stb. És ha ügyesen csinálod, és még mázlid is van, akkor kiadja.
engedem el a gáz még mindig. Nem vagyok elég bátor. Érezhetően könnyű a feneke. A villanymininél nehezebb, azt már ugye próbáltam és tudom. És nagyon vicces, hogy a Darbynak a szívótorka, ez konkrétan a műszerek mögött van. Egészen elképesztő hangok jönnek be ide. Az az érdekes, hogy úgy mini, úgy ismerős nekem, ami itt történik, ahogy viselkedik a kocsi, hogy közben például sokkal lejjebb ülök, és azáltal nagyobbnak érződik. Nincs a fejemhez annyira közel a plafon. És persze a fordulatszám tartományok, amiket használni lehet ebben az autóban, egész mások, mint amihez szokva vagyok, akár miniben, akár bármi más utcai autóban. Tehát azért ez egy eléggé különleges élmény, és hát mondjuk úgy, hogyha erre céloztak a villanyminivel, és akár csak megközelíteni meg tudják, akkor annak nagyon jónak kell lennie. Tehát akkor ez volt, ami elkészült, és akkor nagyjából tudtatok, hogy milyen egy jó versenymini. És akkor erre jött az ötlet, hogy akkor csináljuk meg ugyanezt villannyal. Jól értem? Valahogy a világ elindult ebbe az irányba. Tetszik, nem tetszik, ebbe az irányba megy. Mi lenne, ha megnéznénk a dolgot előítéletmentesen, tehát hogy most ezt az összes előítéletünket ezt lerakjuk ide az asztal sarkára, és itt hagyjuk, és megnézzük előítéletmentesen, hogy ha mit csinálnánk, és az lenne a cél, hogy jó legyen, meg tudjuk-e csinálni. Meg kell találni a két világ közötti, jelenleg még nem létező középutat. A régi világ a GP, Okay. az új világ a kütyüjé. Na most úgy kell a gépet villamoshajtásúra alakítani, hogy ne alakuljon kütyűvé. Izzadja az olajat, visítson, csattogjon, zörögjön, gépszerű legyen, de villany hajtsa. És ráadásul akkor már azt tudod mondani, hogy ha ez gép marad, akkor nem baj, hogy egy kicsit több a newtonméter. Hát most mi lenne, az már baj? Hát most fáj az erő? Nem fáj az erő, hát akkor hadd menjen. Hol van az akkumulátor? Az akkumulátorot hátul lakik. Ja, hogy ez itt a hátsó ülésen, ez a doboz. Igen. Körülbelül milyen kapacitást? Meg milyen teljesítmény? 16 kWh, de itt nem az volt a lényeg, hogy sokat rakjunk bele, hanem annyit rakjunk bele pont cipőkanállal, hogy le tudja szolgálni az erőt, amire szükségünk van, és tudjunk mondjuk Mi volt a cél? Ugye az volt a vonal, azt mondtad, hogy ez 93, jól cél az volt, hogy a technikát kifeszítsük arra a szintre, amennyire ez ki van feszítve. Tehát ahogy annak is vannak gyenge pontjai, 3 helyen csapágyazott főtengely, stb. Tudtuk, hogy kb. Meddig lehet elmenni. Már nem forgathatjuk tovább, mert szét fog röpülni. Már nem küldhetünk nagyobb nyomatékot rajta, mert el fog törni, le fog szakadni, szét fog törni. Na, ugye ez ugyanaz. Itt a sebességváltónk a gyenge láncszem, ugye a nyomatékból elég jól állunk. Na várjál, tehát ez azt mondod, hogy van benne sebességváltó? Hogyne lenne? Hát ez egy gép. Tehát magyarán a villanymotor az csak így a hengerek helyére bekerül, de egyébként ugyanúgy sebességváltó megy ki a hajtás az első kerekekre? Igen. Igen, ez alapkoncepciónk volt. Tehát, hogy valahogy, mikor megkérdeztem a többieket, hogy srácok, mitől lesz ez gépszerű, mit szeretünk csinálni, akkor mindenki beült, tudod, így a képzeletbeli kormány, és elkezdett váltogatni. Aha. És mikor elkezdett váltogatni, akkor rájöttem, hogy a váltást nem lehet kivenni belőle. Ha a váltást kivettük, akkor vagyunk a golfkocsiba, tudod. Nyomom a gázt, elveszem a gázt, nyomom a gázt. Igen. Ráadásul azért a sebességváltónak van varázsa, mert hiába akármennyi newtonméter a motorod, azért a sebességváltót csak lesokszorozza, ha arról van szó, persze. ha szükséged van rá. Nem a villanymotor miatt víjogkornél, hanem az egyenes fogozású váltó miatt. Folyamatosan azt érzem, hogy körbe akar fordulni körülöttünk a feneke, de ebben az is benne van, hogy egy kicsit mozog az ülésen. Nagyon erős és nagyon azonnal megindul. És a vicc az, hogy kicsit még jobban megindul, mint a 100 lóerős benzines. Azt mondták, hogy van visszatermelés, ennek ellenére a benzinesben a motorféket erősebbnek éreztem, tehát jobban megfogtak, hogy olyannál. Sokkal kevésbé volt ingerencián fékezni, mint ebben.
szereted meg? Mondjál valamit! Zseniális. Érződik minden, imádom. A végére kezdtem egész jól ráérezni, az utolsó kör már egész gyors volt. Igen, láttam az időket, jól megláttad. Ez zseniális, hogy nyomtak a gérők össze-vissza, könnyen eldülöngöttem jobbra-balra, se tudtam hova nézzek. És elég gyors egy ilyen nagy autó? Pályán? Ez elmegy. Pályán elmegy? Jó van akkor. Péter, én most kipróbáltam ezt az autót, mind a kettőt, imádom mind a kettőt, nagyon jó élmény, de légy szíves, mondd meg, hogy mitől megy, mert, ja, hát mert az most mondják, már érdekel. Hogy... Tehát, hogy én most itt annyit látok, hogy itt egy mininek egy szelebdeknie, így van. És látok itt egy rettenetesen nagy fogasszíjat, így van. És azt tapasztaltam, hogy váltani és kuplungolni kell ugyanúgy, tehát gondolom akkor a mini váltó, meg a mini kuplung, azt látom is, hogy itt van rajta. De mi ez itt középen? Így van. Amit középen láttok, az egy 96 voltos palást vízhűtéses villanymotor. Tulajdonképpen úgy csináltuk meg a konstrukcióját ennek az autónak, hogy az olajdeklit, ami ugye magában a váltó, azt meghagytuk. Okay. Ledobtuk róla a blokkot, azt lezártuk egy csapágyházzal, abban megfuttatunk egy segédtengelyt, és arra a segédtengelyre hajtunk le erről a villanymotorról ezzel a gyönyörű szép bordás szíjjal. Tehát tulajdonképpen, hogyha a váltó felől nézném, akkor a váltó pontosan ugyanazt tapasztalja, mintha fölötte lenne egy motor. Mármint a mininek a saját benzinmotorja, csak annyi, hogy most már saját olajat kap, és nem pedig a motorral közös olajkörön van. Pontosan, így van. Aha. Illetve hát az olajzásba kicsit itt besegítettünk, mivel ugye mondtam, hogy ott egy csapágyházról van szó. Aha. Az egy olajpumpa? A benne lévő két görgős csapágy, az ezzel az olajpumpával kap a minnek a gyári olajából kenést. Azért ez egy nagyon spéci megoldás. Ennek volt bárhol mintája, vagy ezt így ti szültétek meg? Az egész alapkoncepció Gergőnek az ötlete volt. Komolyan? Így van. Tehát ilyet nem láttatok még sehol? Illetve lehet, hogy valami hasonlót, azt igen, de az egy más felépítés volt. Az adta meg az alapokat, magát a csapágyházat, a segédtengelyt, viszont egy tök egyedi megoldással értük mi ezt el egyetlen egy alkatrésszel. Na jó, és mik a különbségek? Ezt az autót egy utcai felhasználásra készítettük, ez pedig inkább pályázásra. Oké. A legalapvetőbb különbség nyilván emiatt teljesítményben van. Na, mert melyik mekkora? Ez 35 kW, ez pedig, hogyha jól emlékszem, ilyen 80 kW körül van. Azért ez egy elég jelentős diffi. Illetve lehet, hogy hát így van, 75-80. Ezt tulajdonképpen főleg azzal értük el, hogy ennek az autónak megemeltük a feszültségszintjét, és ezt úgy értük el, hogy egy teljesen egyedi akkumulátorcsomagot kapott. Hát a hajtás ugyanaz egyébként, csak a feszültség változott, vagy ez akkor egy másik motort igényelt, vagy legalább akkor az inverter különbözik? A motor és az inverter az ugyanaz, tehát ebből a szemszögből elektromos architektúrában nincs különbség, mechanikában viszont van egy kicsit. Ebbe az autóba egyenes fogozású váltó van, illetve sperdifi. Hiszen versenyautó, tehát ennek szólnia kell, ennek kanyarodnia kell. Pontosan. Értelek. Na jó, súlyban, ugye mivel más az akkumulátor és más is az elosztás, súlyban hogy áll a két autó egymáshoz képest? Sajnos erről nekem nincsenek pontos adataim. Azt tudom, hogy ez az autó, ez kb. 30-40 kg-mal nehezebb, mint az eredeti verziója. Tehát, mint az eredeti, hogy ez a kaszniára ránézve, ez egy egyhámas befecskendezős mini, ha jól tudom, annál csak 30-40 kilóval nehezebb. Így van. Az nagyon kicsi különbség. Hát az akkumulátorokkal ugye ott elég nagy súlytöbblet jött föl, ez nagyjából 100 kilót jelent. Igen. Viszont nyertünk vele egy tankot, illetve a hajtásunk is valamivel egyszerűbb, könnyebb lett, mint az eredeti benzinmotoros. Azért ez egy teljesen fenntartható megoldásnak tűnik. Mert hát, hogyha onnan nézem, hogy egy klasszikus vonalú autó, egy elegáns, klasszikus belsővel, de behajthatsz vele ugye London belvárosába. Láttam a fotókat nálatok, hogy már ULEZ kompatibilis lesz az autó, tehát hogy megőrizheted ezt a stílust, de közben beengednek mindenhová, és mindössze 30 kilóval feláll azért tehát, hogy az én minémről ültöm, ez 650 kilós, gondolom, a befecskendezős picit nehezebb, gondolom 680 körül indultatok, tehát akkor egy ilyen 710-720-nál jár az autó. Az még mindig nagyon jó súly.
Igen. Erre nagyon odafigyeltünk, ugyanis célunk ezt az autót rendes papíros autónak összehozni, úgyhogy emiatt a lehető legtöbb eredeti alkatrészt benne hagytuk, gyári alkatrészt, illetve nyilván itt a súlyjal is úgy kellett játszanunk, hogy véletlenül se érjük el a tengelyterhelésnek a maximumát, és ez sikerült is, tehát még csomagokat is bőven lehet belepakolni az utasok mellé. Tengelyterhelést említetted, én pedig hallottam már itt harangozni valami olyasmiről, hogy a regeneratív fékezés miatt a fékerőn variálni kellett, de közben benne van a mini eredeti fékrendszere is, hogy mesélj nekem erről, légy szíves, mert ez még egy izgalmas kérdés. Ahogy mondtad, tök eredeti fékrendszerünk van, tárcsás fékekkel elől. Tehát ez már a 13-as kerék, akkor ebben egy jó nagy tárcsa van. Így van. Viszont a fékrásegítést az egy az egybe kihagytuk az autóból, és használjuk a regeneratív fékezést. És tulajdonképpen azt csinálja akkor a rásegítést. Így van. Aha! Viszont akkor emiatt hátra megy a több fékerő, mert elől a motor is fékez, hátul meg akkor csak a pedálfék, vagy hát az üzemi fék. Így van, ezt úgy kell elképzelni, hogy amikor felengeded a gázról a lábadat, már van egy regeneratív alapfékezés. Nem is kevés, próbáltam, fog rendesen, tök és jó. onnantól kezdve pedig, ahogy lépsz rá a fékpedára, minél erősebben nyomod a fékpedált, azt egy érzékelővel annál erősebben segít rá a villanymotor is. Hoppá! Olyan, mint amikor a modern autók az elektromos szervóval eljátsszák a elkönnyülését a kormánynak, ti pedig eljátszátok a fékszervót ezek szerint. Pontosan erről van Azért ebben van egy kis gondolkodás. Gondolkoztunk rajta sokat, igen. És hogy áll ezen? Mert itt meg látom ezt a megkettőzött sportféket, hogy itt pedig mi a szitu a fékezésen? Itt is van visszatermelés? Itt is van visszatermelés, viszont itt jóval kevesebb, mint az utcai autón. Ennek az oka, hogy sportfelhasználásnál így jobban éreztük, jobbnak láttuk ezt a megoldást. Az aksi egyébként elbírná, tehát nem melegedne el, meg ilyesmi? Nem, az aksi bírná. Okay. Ezt nagyjából úgy kell elképzelni, hogy kivenni az aksiból tudsz körülbelül ilyen 500 ampert ezzel a vezérlővel, visszatölteni pedig tapasztalat szerint ilyen 150-200 amper maximumot töltünk vissza azon az autón, és ezen nyilván valamivel kevesebbet. Ezen kevesebbet. Viszont ez is bőven elég, tehát ez az akkumulátor ezt még bőven tudja. Tulajdonképpen napi használatra alkalmas autó mind a kettő. Jó, akkor még egy adatot dobjál meg, légy szíves, ha már ezt így mondtad, hogy sokat mentetek a zölddel. Körülbelül mennyit megy el egy töltéssel? Hiszen versenyautónál ez egy dolog, meg kiállok, töltök. Na de utcai autónál nem mindegy. Tapasztalataink szerint ez 100 km, többé-kevésbé. Tehát egy kisebb krúzolás azért belefér. Így van, ebbe azért van városi ciklus is, meg országúti is, tehát hogy ez nem csak a városi 30-50 boltba járós, illetve VLTP adatom is van, az 133 km. Tehát VLTP... még nem sikerült elérnünk, de elméletileg ezt tudja. Tehát elméletileg a VLTP ciklusban 133-at tudnia kéne. Gyors töltőt egyelőre egyik autóhoz sem terveztünk, viszont nyilván gondolkoztunk már rajta, főleg a versenyautónál. Ez hálózatról működik. Tehát ez hálózatról 16 ampert vesz föl, ami egyébként DC-ben 32 ampert jelent töltésnél. Értelek, és akkor azzal, mivel ez nem olyan rettetesen nagy aksi, gondolom azért néhány óra alatt fel is tölthető. Így van, így van. Most már ismét a saját miniben ülünk, és szépen békésen benzin elégetése által poroszkálunk hazafelé, és megpróbálom feldolgozni azt az elképesztő élménykupacot, ami ezen a körön ért minket. Az igazsága az, hogy az elegáns és finom kárpittal kialakított, tökéletes minőségű belső, amit az 1.3-as befetkendezős kései miniből átmentettek a nyitható tetővel, ha ebbe még beleteszem a villanymotort, amitől csak még csendesebb és nyugodtabb lesz, meg hát lassabb biztosan nem, csak mondjuk körülbelül ugyanolyan gyors, az egy nagyon szimpatikus koncepció. Hogyha annak egy kicsit több lenne a hatótávja 100 km-nél, mondjuk 150, ne adj Isten 200, azt mondanám, hogy az a tökéletes mini. Ekkora autóban 200 km egy napi cruisingra pontosan elegendő, és ha nem, akkor pedig rá lehet tölteni, és annyira sokat hozzátesz egy nyitható tetővel, hogy egy igazi feeling gombóc, egy igazi élményautó sokat szerint. Szerintem egy kicsit más az élményautó, de ebbe most nem menjünk bele. A Carborg, a Gosh, az bezeg egy igazi vadóc. A végére ráéreztem, elkezdett már táncolni a feneke, és elkezdett már rángatózni a váltóbot, amikor kanyarkijáratnál gáztattam, de annyira el volt könnyülve az ív belső kerék, már a sper fogta össze, hogy ne forogjon el, így értem. Szóval a végére már nagyon kemény volt a menet, és nagyon kimutatta a fogafehérjét, és egy nagyon izgalmas autó. Az érdekes azonban az, hogy bár minden jel szerint gyorsabb a vele egyébként összevethető
benzines mininél, és hát hangja is van, és élmény is vele pályán kanyarogni. A Rally Mini egy icipicit szimpatikusabb volt így pályán, vezetési élményként, mint az elektromos versenytársa, annak ellenére, hogy a GOS nagyon jó, és annak ellenére, hogy minden jel szerint valóban gyorsabb, mint a 8000-ig forgatható benzinmotoros Mini. Fele tudja, valahol mégiscsak az érzelmek döntenek ebben a kérdésben. Írjátok le a kommentek között, hogy nektek melyik tetszene jobban, hogyha választhatnátok egy slalom versenyre, melyikre neveznétek, vagy pályára, óra ellen melyikkel mennétek itt time attackre, mert hogy ilyen pályán, mint mondjuk az M-Ring, Minivel is simán van keresni valótok. És ne felejtsétek el lájkolni a videót, tovább küldeni a haverjaitoknak, hiszen ez jót tesz a csatornának, hogyha akartok még ilyen tartalmat látni sokat, akkor megköszönöm, hogyha ezzel segítetek. Feliratkozni és csengőt nyomni sem árt, hiszen itt nem maradtok le legközelebb sem, hiszen jövünk jövő héten is. Addig is, sziasztok!